Homokkal teli zsákokkal próbálják megállítani a vizet a Beregi gáton helybeli lakók és katonák. Hiába volt az erőfeszítés, március 6-án nem bírta tovább a gát és átszakadt. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei önkormányzat elnöke akkor Helmeci László volt. Azt mondta, március 5-én este arra kérte a televízión keresztül a kormányt, hogy vállalja át a védekezés költségeit. Másnap kora reggel ezért a miniszterelnök és a vízügyi miniszter látogatott a térségbe, akik ígéretet tettek arra, hogy számíthatnak a bajba jutott emberek a segítségükre. Minden onnan jön a víz, csapált az uton, már ugye járunk itt, majdnem, hogy csizmát is megmerül a vízbe, és hát közöltem is a miniszter úrra, hogy úgy tűnik, hogy nem én üzengetek, hanem a helyszín. És akkor közölte velem a miniszterelnök, hogy két órakor kormányülés lesz, elrendeljük a rendkívül veszélyhelyzetet, ügyeljetek, hogy emberáldozat ne legyen, minél kisebb bajjal, anyagi áldozattal járó legyen ez a dolog, amit lehet, meg kell védeni. Igen, meg itt az embereknek, ott is ő is közölte, hogy ne essenek kétségbe, mert a kormány újjá fogja építeni itt az összedőlő házakat, meg stb. Ami tiszt becsületére legyen mondva, az első Orbán kormánynak maradéktalanul teljesített. Az árvíz kialakulásának két komoly oka volt. Egyrészt három nap alatt 132 mm eső esett. Közben pedig elolvadt a Kárpátokban a hó, ami további 70 mm csapadékot jelentett. Tivadarnál másodpercenként 4200 köbméter vizet mértek. Jelentős változást hozott az árvízi védekezésben, amikor a 41-es utat átvágták. A levegőből megnéztem, tudom, hogy jó számolt a Kerti Andor mérnök úr, mert jó helyen az 58,2-nél és a 62,5-es kilométernél jó helyen vágtuk át a tegnap, mindegy 2x14 méteren a 41-es, tehát jó irányba tereltük el ezt az íratlan mennyiségű vizet. Az árvíz levonulta után ritkán tapasztalható országos összefogással indult meg a Beregi térség újjáépítése. 3200 lakóházat építettek újjá Makovec Imre típus tervei alapján. A védekezés teljes költsége 2001-es árszinten meghaladta 32 milliárd forintot. Az elmúlt 20 évben pedig 120 kilométeren erősítették meg a töltést, és a harmadik árvízi tározót építik. Sesták Oszkár elnök azt mondta a Kölcsei Televíziónak, azon dolgoznak, hogy a kárpátaljai területek védelmét is megszervezzék. Most is tájékozottunk arról, hogy a zeni program keretében ugye lehetne mondjuk a terveket elkészíteni egy újabb gát megerősítéséhez Kárpátalján. Ez még nagyon embrionális állapotban van, de a következő 7 évben tervezünk egy ilyen programot, amely legalább tervezői szinten beemeli az ottani folyószakaszok, jelösül a Tisza további megerősítését, mert különösen az alvízi területeken, a magyar lakta területeken ez nagyobb veszélyt jelent, mint akár a felvízi, a egyekben lévő falvak esetében. A 2001-es tiszai árvíz az eddigi legnagyobb volt a térségben. A védekezésben 15 ezer ember vett részt. A Beregi térségben szerzett árvízi tapasztalatokat a későbbi dunai áradás során is felhasználtak a katasztrófavédelmi és a vízügyi szakemberek.